Ha egy olyan autót szeretnél, ami egyszerre gazdaságos, strapabíró és elegáns, akkor válaszd ezt a C180-ast. Ez a Mercedes 2019-es évjáratú, mindösszesen 79 000 kilométert futott, és egy 9 fokozatú automata váltóval van szerelve. Ebben az autóban egy gazdaságos és nyomatékos dízelmotor dolgozik, illetve prémium felfüggesztés biztosítja a hétköznapokban a tökéletes utazást. Hatalmas csomagtér, akár az egész családot belepakolhatod. Ha fontos a megbízhatóság, akkor ne habozz, keresd a Fabian Kft. Budapest 11. kerületi telephelyén. Részleteket megtalálod a leírásban.